Na, szálltok gyerekek, lássátok a benzinkútnál, vettem egy benzinkutat, vettem egy szőkelibát. Itt szálltok, lássátok, ezt csinálom, dolgozok, nem vagyok magángyerek. Ennyi, lássátok. Milyen? Farté. Azt nem. Farté. Azért kurvára van alattam gyerekek, nem is kicsi, úgy hívják Vinet. Na, figyelj, Várjál. hogy kell kapálni. Nem vagyok marasz, malum nevelkedni. Ez az én Vinet. Megkattinni. Sütje. Ne. Nem úgy, mint a palasztok, basszom, kaszálokra! Kati, ide! Basszom ki a picsába! Elszopjátok a faszom!